Sziasztok, üdvözlök mindenkit ebbe a videóba! Mint a címben látjátok, a mai téma nem lesz más, mint egy iPad mini 6-os! Több szinten magyarázkodnom kell nektek majd ebbe a témába. Elmondom a véleményemet róla, illetve hát átnézzük, hogy mit ér egy ilyen 3 éves tablet a mai világban 2024-ben. De kezdjük egy backstory-val. Szóval a háttértörténet az, hogy nagyon szeretem volna egy tabletet, kb. 1 éve már. Folyamatosan hajtogatom a Henikének, hogy milyen jó lenne ezt tablettel csinálni, milyen jó lenne azt tablettel csinálni. Jaj, de rég volt már tabletem. Tudjátok, szóval tényleg ez ment a fejembe 1 éve már kb., hogy rég volt tabletem. Long story short, úgy döntöttünk Henikével, hogy megpróbáljuk, megvesszük, és hát ha beválik, vagy igen, vagy nem. Annak tudatában, hogy valószínű meg fog jelenni hamarosan az új verzió. De akkor nézzük is akkor a kicsomagolását. Kinyitottam, úgyhogy lássuk. Itt látjátok is, ez még nem a környezettudatos papír alapú csomagolás, de nagyon szép a doboz, elég minimalista, mint látjátok. Az iPad is egy ilyen műanyag bugyiba van benne. A technológia egy csodatos darabja Starlight színbe, 8,3 colos kompakt mérettel, nagyon jó élmény volt a kicsomagolás. Van rajta hangszóró, Touch ID-s gomb, hangerőállító, USB-C, minden ami kell, illetve egy adapter, tehát ehhez kapunk adaptert és egy USB-C kábelt, úgyhogy elkezdtem a beállítást. Szóval, mint láthatok a kicsomagolásban, elég sok minden jár hozzá, ami dicséretes dolog. Egyébként 10 éve, mint mondtam, 10 éve volt egy iPad mini 2, ahhoz képest nagyon modern a kinézete alapvetően, ugye. Van rajta egy 8,3 colos kijelző, ami több mint 300 ppi-jal rendelkezik. Nagyon nagy a felbontása, az egyik legnagyobb felbontása van az iPad-ek között. Maga a kijelző LCD, tehát mondjuk egy OLED kijelzőhöz képest nyilván picit gyengébbek a betekintési szögek, szóval van egy iPhone 15 Pro, ahhoz mérten nyilván látszik a különbség, hogy ez egy régebbi panel, más technológia, viszont úgy mondjuk olvasgatásra teljesen jó egyébként, illetve mivel 8,3 colos elfér egy kézben, amit mondjuk egy 11 colos iPad-del vagy iPad Pro-kkal nem tehetsz meg, hogy egy kézbe fogod. Egyébként alapvetően ez a méret nagyon tetszik. Nagyon furcsálom, hogy ennyire kevés ilyen 8,3-as, 8,5-ös tablet van a piacon. Viszont a kijelzője 60 Hz, ami tudjátok nekem olyan, mint hogy tördöfnének a szívembe. Ugyanis nagyon hozzászoktam a 120-hoz, ugye az iPhone 15 Pro-nál. Az Apple ugyanazt csinálja a tablet fronton, mint telefon fronton. A Pro modellekbe berakja a 120 Hz ProMotion kijelzőt, a nem Pro tabletekben pedig marad a 60 Hz, ami egyszerűen nevetséges. Tehát a mai világban ez nevetséges, főleg ilyen áron. Ez a tablet jelenleg olyan 220-250 ezer körül mozog, ennyiért elvárhatnánk bőven a 120 Hz-es kijelzőt. Ugye a processzor A15 Bionic, amivel alapvetően nincs semmi gond, a teljesítménye úgy nagyjából úgy megfelelő, tehát nem éreztem lassúnak. Még videót is szerkesztettem vele egyébként, amit nem raktam ki végül, de videót vágni is lehet vele, legalábbis 1080p-set viszi. Meglepően időtálló a processzor, de erről majd később fog beszélni, és 4 GB RAM van benne, ami hát az már kevéske a mai világban. Igen, elférne 6 GB, de erről is beszélek később majd a negatívak között. Ami fura volt, és nem tudtam megszokni, bár nem azt láttam sokat, hogy a hangerőgomb felül van. A hangerőgomb felül kapott helyet azért, hogy az Apple Pencil az oldalára férjen, ezt nagyon nehezen tudtam megszokni. Ellenben van 4 hangszóró rajta, fölül és alul is. Egészen jól szól, bár az iPhone 15 Pro telefonom amúgy jobban szól, érdekes módon, több mély van benne. Nem nagyon melegszik a processzor, ezt azért mondom, mert ugye van egy iPhone 15 Pro, ezt már párszor említettem szerintem, elég erős chipset van benne, viszont melegszik is. Ezt elmondtam a 15 Pro tesztbe is. Az A15-ös nem. Tehát mikor videót vágtam, picit langyos volt így a hátulja. Itt ezen az egyik oldalán van a chipset, érezni, hogy ott melegszik, de nem volt, egyáltalán nem volt vészes. Nem volt forró, csak langyos, teljesen oké volt. És végül a kamerája, hát ott eldobtam az agyamat, hogy széles látószöge az előlapi kamera. Nagyon sok mindent látni, ez iszonyatosan tetszett, olyan mint egy GoPro kb. Ez nagyon tetszett, hogy az előlapi kamerába ilyet raktak. Tehát ezek voltak így a pozitívabb dolgai. Ahhoz képest, hogy 3 éves, hát nem rossz, meg kell hagyni, de mondom a fekete leves részét. Szóval abban az időben, amikor nekem iPad mini 2-m volt, azt hiszem egy iPhone 7 Pluszom volt párhuzamosan, 5,5 colos kijelzővel,
Azóta eltelt 10 év, a telefonok sokkal jobbak lettek. Ezt most komolyan mondom nektek, hogy sokkal jobbak lettek a telefonok. Egyszerűen úgy érzem, hogy emiatt nincs szükségem egy tabletre, mert a telefont sokkal jobb használni, már nagyobb kijelző van, keret nélküliek a telefonok is, ugye. Benne van a 120 Hz a telefonomba, ami tényleg olyan dolog, hogy tudom, valakit ez nem érdekel, nekem nagyon rááll a szemem a 120 Hz-es, utána már hát úgymond nem tudok ránézni egy 60 Hz-es kijelzőre, ami érintős. Elmondtam nektek, hogy az A15 Bionic nem egy rossz processzor, ezt így is gondolom, mert amúgy ahhoz képest, hogy 3 éves, egész pörgős a rendszer. Viszont a 17 Pro chipsethez képest nagyon éreztem a különbséget. Direkt kipróbáltam, hogy levettem 60 Hz-re a képfrissítést itt az iPhone-on, és összehasonlítottam a kettőt. Igen, a 17 Pro chipset sokkal gyorsabb. Tehát úgy is, hogy 60 Hz mind a kettő, gyorsabban nyitja meg, tehát responsívabb az egész felület, valahogy folyamatosabbnak is tűnik, ez már kicsit olyan akadósabbnak tűnt, és itt jön ki a 3 év különbség, hogy miért ne vegyünk 3 éves technológiát, főleg, hogyha most ki fog jönni az új, azért, mert akadósabb, és hogyha már egy gyorsabbhoz vagy szokva, akkor egyszerűen nem fogod élvezni a használatát, legalábbis én. Másik dolog a 4 GB RAM, amit hát azt már spoilereztem, hogy annyira nem sok, hát nagyon nem sok, gyerekek. Itt főleg az időtállóság kapcsán, ugye egyre nagyobbak az applikációk, egyre nagyobb tudásúak, ezért a 4 GB RAM az már nem elég 2024-ben, elég sűrűn újra tölt alkalmazásokat, tehát igazából minimum 6 vagy 8 GB az elvárható 2024-ben. És ha már optimalizációról volt szó, néztek meg az alsó dokkot, látjátok? Nagyon picik az ikonok, tehát olyan, mintha ez az iPadOS nem erre a 8,3-as méretre lenne optimalizálva, egyébként a naptár is elég picike, amin először kivoltam. Szóval olyan, mintha nem erre a kijelzőre lenne optimalizálva, mert néha szövegek is olyan picikék rajta, furán picikék, de mivel jó a felbontás, azért annyira nem zavaró, csak furcsának mondom. Illetve nem tudjátok, ez a két széle. Nagyon hiányzik, hogy ide kiérjenek az ikonok. Szóval olyan fura az egész. Tudom, hogy ez ilyen iPadOS specifikus dolog, hogy van két széle, meg nem tudom. De a felületet úgy éltem meg, hogy fura volt. Amúgy nem volt rossz használni alapvetően az iPadOS, tehát tök jó kis rendszer, csak nem tudom, valahogy így, mintha nem el lenne optimalizálva, hanem a 11-szorra. Ez volt a megérzésem őszintén, és végül már csak 2 dolog. 64 gigásat kaptam ugye nyilván, van 64 és 256 gigás, hát a 64 az nagyon gyilkos, szóval az kb. Felraksz minden alkalmazásodat, 10 giga a rendszer alapból, és egyszerűen hát a fele már elfogy. Egy nagyobb játékot ráteszel, akkor már 3/4 meg már majdnem teljesen betelik. 64 giga már nem elég 2024-ben, és végül az utolsó pont, drága. Ez nem a legolcsóbb tablet, gyerekek, ez 3 éves technológia, de drága. Én úgy gondolom, hogy ugye 220-tól 250-ig láttam most itt az interneten, megnéztem mennyibe kerül. Ezért, amit prezentál, meg főleg a 64 gigáért drága. Hogyha benne lenne a 120 Hz, hogyha lenne 128 giga belső tárhely, 8 giga RAM, akkor azt mondom, hogy talán ennyit megérne, de ehhez kell egy modellfrissítés, ugye, ami vagy jön, vagy nem. Most betykálják a Mini 7-et, de nem, jelenleg, ahogy felveszem a videót, erről még semmi hivatalos infó nincsen, csak pletykák. Na gyerekek, ma délután, hogy vágom a videót, meg is jelent szépen a Mini 7, úgyhogy a videó már totálisan felesleges, milyen a Mini 6-os, azért ki fogom rakni. Ettől független most jelent meg A17 Pro chippel, ugyanolyan áron, úgyhogy igazából a videónak semmi értelme nincs, milyen a Mini 6. Hát igen, úgyhogy ennyi. Hát az attól függetlenül kirakom a videót a Mini 6-ról, de már nem lehet kapni, őket délelőtt még lehetett volna rendelni az Apple oldaláról, most délutánra, estére megjelent így csendesen a Mini 7, úgyhogy hát ez van. Vicces. Úgyhogy lehet, hogy valakit ezek a dolgok, amit felsoroltam, amit negatívban nem zavarnak. Én el tudok képzelni olyan felhasználási módot, amikor ezek egyáltalán nem számítanak. Ha csak arra veszed, hogy az ágy mellé letegyed és filmez rajta, vagy arra, hogy jegyzetel Apple Pencil-lel rajta, vagy Apple Pennel, bocsánat, rajta. Szóval egy csomó felhasználási módja van, amire jó lehet. Vagy taxisofőr vagy, és filmezel, és kell egy nagyobb kijelző. Szóval egy csomó felhasználásra jó ez a tablet. Nem akarok lebeszélni senkit, csak azt mondtam el, hogy nekem miért nem felel meg a jelenlegi felhasználási környezetembe
nincs szükségem egy tabletre, erre kellett, hogy rájöjjek, mert itt van az iPhone, amit 99%-ban használok, hogyha nem a számítógép előtt vagyok. Szóval igazából ennyi. Hát remélem, hogy tetszett ez a videó, és remélem, hogy tudtam segíteni. Érdemes most már várni szerintem a Mini 7-re, ha egyáltalán kijön, mert erről csak pletykák vannak, és találkozunk a következő videóba. Sziasztok!